Marc Márquez, a spanyol rakéta, a Baby Alien, Márquezito. Teljesen mindegy ki, hogy hívja. Aki benne van a motorsport világában, őt bizony ismeri. A MotoGP történetében talán a legmegosztóbb személyiség. De nem menjünk még ennyire előre. Gyorsan egy kis közérdekű információ. Mivel az idő eléggé elszaródott, és alkatrész hiányában, így jelenleg a szerelős vlogvideók egy picit késni fognak. De amennyiben érdekel titeket az ilyen motorsport, történelem, stb. Társai, akkor légy szíves, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel, plusz kommentbe írjátok meg nyugodtan ilyenkor, hogy esetlegesen ki legyen a következő ember. Na de haladjunk is tovább. A kis Marc 1993. február 17-én látta meg a napvilágot. Márquez a karrierjét 4 évesen kezdte, amikor az édesapja karácsonyra egy minimotort vásárolt neki. Pályaversenyzés előtt kipróbálta magát enduro és cross motorozásban is, utóbbiban katalán bajnok is lett 2001-ben, ám végül a pályaversenyzés világában kötött ki, több országos bajnoki címet is szerzett. 2003-ban az 50 köbcentis kategóriában bajnok lett, 2004-ben a katalán 125-ös bajnokság második helyezettje lett, és a következő évben ugye meg is nyerte a bajnokságot. A kis Marc tehetségét Emilio Alzamora is felismerte, illetve fel is karolta őt. Ő korábban 105 köbcentiben nyert világbajnoki címet. Ennek a segítségnek köszönhetően 2006-ban Márquez a 105 köbcentis kategóriában Spanyolországban versenyzett. Gondolom azt nem kell mondanom, hogy itt is sikerre halmozott, így meg is hozta neki a nagy áttörést a 2008-as év. Így debütálni is tudott 2008-ban a KTM színében a 105-ös világbajnokságon. Első évében dobogót és pole-pozíciót is szerzett, ezzel pedig a legfiatalabb spanyol lett, aki ezt meg tudta csinálni. 2009-ben már jobban szerepelt, bár több pole-pozíciója ellenére is az első győzelmét nem sikerült megszereznie. Mivel a KTM 2009 után hivatalosan is kivonult ebből a géposztályból, így Marcnak egy új csapat után kellett néznie. 2010-ben a Zajó Motorsportnál kötött ki, amellyel meg is szerezte a világbajnoki címet. Gondolom mondanom sem kell, hogy így 2011-ben debütálhatott a Moto2-ben is. Itt az első évében nem sikerült neki megszerezni a világbajnoki címet, viszont a másodikban már igen, és ez egyenes út volt a király kategóriába. A debütálása pedig valami hihetetlenre sikeredett, ugyanis az első évében már is megnyerte a világbajnoki címet. És igen, itt hangzott el Rossitól a legendás mondat, miszerint az első évében már úgy vezet, minthogyha világbajnok szeretne lenni, ami ugye utólag be is jött. Ezzel már is beállított egy rekordot, ugyanis ő lett a legfiatalabb MotoGP bajnok mindössze 20 évesen és 63 naposan. Így 2014-ben nem maradt neki más opció, mint hogy megvédje a világbajnoki címet, ami szintén meglett, egy eléggé domináns szezonnal. 2015-ben viszont Rossi és Lorenzónak a csatájában nem igazán bírt beleszólni, így csak a harmadik helyen végzett, viszont aztán a 2016-os évtől egészen 2019-ig minden egyes évben ő nyert. Ekkor még senki nem gondolta volna, hogy hamarosan egy akkora baleset fog bekövetkezni, amely az egész karrierjét veszélyeztetni fogja. Viñales into turn 5. Oh, he's lost a rear big high side. How often do you see that? Not very. Last time he high-sided, of course. What was that at the end of last year? A balesetnél a jobb felkarját tört el. Azonnal megműtötték Barcelonában, lemezzel és csavarokkal rögzítették, pár nappal később túl korán próbált visszatérni, de a csavar eltört, újabb műtét következett. Ez a sérülés másfél év kényszerpihenőt okozott, és teljesen átalakította a karrierjét. Bár itt megjegyzem, hogy összesen 3 alkalommal volt műtve a karja, a baktériumos fertőzés miatt, illetve a csontgyógyulás zavarai miatt. Szóval ez a visszatérés ezért tartott 581 napig. 2021 áprilisában viszont már újra motoron volt, viszont 2022-ben ismét egy óriási bukást mutatott be. Just letting go in the most spectacular fashion. That is, oh, dearie me. Just about clamber to his feet. That Repsol Honda is... Ez a bukás után pedig újra kialakult nála a kettős látás.
Az igazat megvalva ekkor Tájt már egyfolytában esetkelt a Hondával, a Honda egy vezethetetlen valami volt, így hamarosan bekövetkezett a szakítás. Az fontos megjegyezni, hogy a Rossi imádók és a Márquez utálók egyfolytában azt hangoztatták, hogy Márqueznek már abba kellene hagynia, kiöregedett, és már semmi keresnivalója nincs ebben a szakágban. 2024-ben meg is történt a váltás, a Gresini Ducatihoz ment, ahol eléggé bebizonyosodott mindaz, hogy ez a srác még nem felejtett el motorozni. Már a teszteken is látszódott, hogy ez a srác még mindig egy űrlény, és hogy itt valami nagyon csúnya fog hamarosan közeledni. A szezon során egyre megbízhatóbban teljesített, már az évad elején is dobogóra állt, majd egész évben összesen 4 verseny nyert, ebből az egyik egy sprint rész volt. A károgó hangok ekkor már egyre halkabbak voltak, ugyanis mindenki látta jönni mindazt, ami el is érkezett a 2025-ös szezonban. Mégpedig a gyári Ducati ülés. És na igen. A Márquez show kezdetét vette, Pecco be lett tárazva. Ez a srác újra megmutatta, hogy még mindig egy győztes alkat, és hogy még mindig győzni akar. És ahogyan azt mindenki várta, 2025-ben Japánban 5 fordulóval a vége előtt bebiztosította a világbajnoki címét. Így 6 év után a spanyol rakéta újra felülhetett a trónra. 9 világbajnoki cím, ebből 7 a MotoGP-ben. És hát tudjuk, hogy kinek van még ugyanennyi VB címe. Én kíváncsian várom, hogy még mit hoz neki a jövő. Szerintem addig nem fog leállni, ameddig nem szed össze még egy VB címet. Egy biztos, ez a srác egy ikon, és megérdemli mindazt, amit elért. Köszönöm, hogyha végignézted ezt a videót, iratkozz fel, illetve nyomj egy lájkot. Ja, plusz írd meg kommentbe, hogy te mit gondolsz, illetve hogy kiről látnál még ilyen videót.